Most vagyok itt másodszor. Előzőleg már elmeséltem a nagyobbik fiammal kapcsolatos élményeimet a szülésről, meg a középsőről, és most lett meg a harmadik fiunk, 5 hónapja. Úgyhogy van egy 4,5 éves, meg egy 2,5 éves fiam már. Az első, amit elmesélek a csatornán az előző videóban, az egy kórházi volt, amit nem akartam, hogy kórházban legyen, de apuka még nem volt rá fölkészítve, vagy fölkészülve, hogy otthon legyen. A másiknál viszont már az élmények miatt megerősödtem benne annyira, hogy már apukát is sikerült olyan érvekkel meggyőzni, hogy lehetett otthon. És végül is az egy szabad szülés lett, mert nem értek oda a bábák, és egy nagyon igazából gyógyító élménye volt a kórházinak, hogy mégiscsak tudok szülni, mert az elsőre úgy mentem, hogy azt hittem, hogy tudok, az derült ki, hogy nem, aztán otthon kiderült, hogy mégis tudok. Most pedig volt egy harmadik, aminél meg az volt a célom, hogy ne legyek annyira magamra hagyva, úgy éreztem. Egy olyan bábát kerestem, akit a másodikra is szerettem volna, csak akkor éppen elvették tőle a bábai engedélyt, hogy nem jöhetett házhoz. Viszont itt akkor fölkerestem megint, és akkor mondta, hogy most jöhet. És akkor én nagyon-nagyon örültem, meg nagyon vártam, hogy az első találkozás, és végül úgy volt, hogy hamarabb ment el illetve nem ment el a magzatvízem, hanem szivárgott. De még szabadott ugye így még otthon maradni, de azért izgultam, mert akkor az már egy olyan dolog, hogy lehet, hogy be kell majd menni a kórházba. Szóval ez egy kicsit aggodalmasabb szülés volt, mint a második. A kiírt nap előtt 4 órával elindultak úgy az összehúzódások, hogy akkor már lehetett tudni, hogy ebből most már tényleg szülés lesz, szóval tényleg a napján lett végül. És akkor úgy volt, hogy lefeküdtem a francia ágyba szoptatni, hogy elaltassam a középső, akkor 2 éves fiamat, hogy ugyanúgy, mint az többi szülésnél, egyedül legyek gyerekmentesen. De nem sikerült elaltatni. Próbáltam többször a ciciről levenni, de nem. És akkor végül rájöttem, hogy végül is nem is baj, hogy ott van a cicimen, mert így végülis az stimulálta nekem, hogy rendszeresek legyenek, és egyre erősebbek az összehúzódások, úgyhogy is hagytam. Sőt, már örültem, hogy jó, rendben van. És beugrott az előzőleg olvasott pár napokban volt arra is épp hogy időm, Ina Mégaskinnak az útmutatás szüléshez című könyvéből a fájdalomcsillapítási módszerek. És pont egy olyat olvastam, hogy a bábák ezt hogyan segítették. És akkor mondtam a férjemnek, hogy most jöjjön, mert érzem, hogy ezek a nagyon fájó tágulási fájások, és jöjjön, de ne hívja el inkább a bábákat. Nem, mert félek, hogy akkor elmúlnak a fájások, mint az elsőnél. Szóval folyamatosan ott volt az első 2 szülésem általi tapasztalat, és persze a végeredmény az volt, hogy egy tök más, tehát mégis egy harmadik teljesen más verzió, amire nem lehet fölkészülni lett a dologból. De ez jól jött, mert ebben már volt tapasztalatom, hogy ez rossz, és hogy erre legyen megoldás, és akkor ez sikerült is. Ami tényleg hihetetlen volt, de hogy feküdtem, cicizett a középső fiam rajtam, és mindig megkértem, amikor jött a hullám eleje, amikor az még nem olyan fájdalmas, ahogy összehúzódik amíg, hogy feküdjön oda mögém a férjem, és simogassa a hátamat, én nagyon lágyan, és a gerincemet simogatta egy nagyon finoman, és tényleg elmulasztotta a fájdalmat. És akkor még az is volt a könyvben, hogy ha átsugározna a fájdalmat combba, akkor azt meg így rázza. Úgyhogy néha azt is kértem, hogy rázza, vagy magamnak ráztam. És nagyon jó volt, hogy bármikor kellett, akkor kikiabáltam, és jött. És tényleg megcsinálta nekem, és ez nagyon sokat, tehát tényleg hatott. És akkor mondta közben, hogy azért most már akarná hívni a bábákat, hogy ne úgy járjunk, mint a múltkor, hogy a 2 kezébe pottyant a baba. És akkor mondtam, hogy jó, és akkor szerintem 4 óra tényleg már itt is voltak. Úgyhogy a legutolsó tágulási fájdalom előtt kiment kaput nyitni a férjem, és akkor átéltem az utolsó fájdalomnak a fájdalmát, azt az egyet, és borzasztó volt. És úgy éreztem, hogy jó, ha ez nem a legutolsó, akkor nem tudom, mi van. Tehát az ilyen iszonyatosan nagyon fájt. És hál' Istennek az utolsó volt, és jó érzés volt tudni, hogy mindezt sikerült magunknak csillapítani egyszerűen ezzel a simogatással. Meg egy olyan
gondolat volt még amúgy a fejembe, tehát valószínűleg mentálisan, pszichésen is kellett segíteni az érekközben, hogy nem, hogy én meg akarom lovagolni ezt a hullámot, hogy én beleengedem magam, nem állok ellen, nem izgulok, nem feszülök rá, hanem pont, hogy ellazulok, elengedem, és jöhet. Tehát egy ilyen lazasságot vittem még bele fejben, hogy ez rendben van. És akkor megvolt ez, közben megjöttek a bábák, én meg kimentem akkor a bábákhoz, hogy megérkeznek, és akkor, hogy lássam őket, hogy ott vannak, de igazából akkor már csak helyet kerestem magamnak, hogy hol szüljek, milyen pozícióban, és akkor így kicsit csüngtem, lógtam itt-ott, és közben ők üdvözöltek, és mindig ott van, mert én nagyon, nem tudom, nekem nagyon kevés ilyen ember van az életemben, akiket, és sose volt, nem rajongtam senkiért, és valahogy ez a bába, akit én ősbábának képzelek a fejemben, volt az első szerintem, akiért úgy olyan rajongva megnéztem az interjúkat, amiket mondott, majd készítettek vele, és akkor most is ott van a fejem, hogy megérkezik, sötét van, ugye éjfél után, és nem kapcsoltak villanyt, hogy ott megfogja a két az ajtónak a ajtófélfáját, és úgy köszön be. És akkor én egyszerűen csak így tovább kecmeregtem, meg így ezt-azt csináltam, és akkor hozta a borogatást, és végül is én a fejembe vettem, hogy én most állva szeretnék szülni, már az előző 4 kézláb volt, most meg állva. Gondoltam, az is enyhít a fájdalmon. Na hát kiderült, hogy nem, de ezt ott már akkor mindegy, tehát akkor már nem tudok ezen gondolkozni, akkor közben változtassak, hanem ez így jó lesz, és a férjem nyakába szeretnék szülni, és akkor gyere, odaállítottam, elkezdtem csüngeni rajta, és egyre lejjebb csüngtem, míg a legvégén már tényleg a levegőbe lógtam rajta, és nehezebben ment, és ezen csodálkoztam, mert azt hittem, hogy ugyan könnyen fog menni, mint a másodiknál. Ez is rapid volt, tehát hogy ez is 1,5 óra körülbelül meg volt, vagy 2, de lassabbnak tűnt, mint a másik a tapasztalat alapján. És azt mondták, hogy nyugodtan, a férjem is, hogy nyugodtan nem kell rányomni. De nekem az volt az ösztönös, az az érzésem, hogy de. Meg ugye másiknál is az volt, hogy miért. Tehát ott volt egy ilyen átállásom, hogy nem muszáj, de mi van, ha mégis. És itt egyértelműen az volt, hogy igen, nyomjak valamiért. És akkor nagyon erősen nyomtam is, éreztem, hogy valamiért nem olyan könnyen csúszik, hiába elvileg a jobb pozíció. Ja, és borzasztóan fájt. Most először az az érzésem, meg gondolatom, előző 2-nél nem, hogy én többször nem szülök. Hogy ez annyira fáj, hogy ezt többször nem akarom átélni. Mikor kibújt, akkor meg egy nagy csönd volt, és ez nagyon sokáig megmaradt bennem, hogy nem tudom, hogy mi van vele, mert eltűnt a levegőben. Ugye, mert az előzőnél én éreztem, hogy hova érkezik, másiknál meg nem, és nem is sírt föl 1 másodpercig. De egy anyukának ez 1 másodperc az ilyen végtelen hosszú. És akkor fölsírt, és mondták, hogy 2-szer a nyakára volt tekered a köldögzsnyon, és le kellett szedni. És akkor rám rakták, és akkor sírtam el magam. Nagyon boldog voltam, hogy véresen, kakisan magamhoz öleltem a kicsit. Az nagyon különleges élmény volt, hogy arra bíztattak, hogy ne kerüljön le rólam. És tényleg órákon át egyáltalán nem vették le rólam, ami nagyon új élmény volt, hogy én nem mosakodtam le, nem mentem pisilni, őt nem kellett levenni, hogy őt megmosdassák, és úgy érzem, hogy ez a kötődésben nagyon-nagyon sokat segített. Hogy bár a második nagyon szépen született, meg a kezembe érkezett, utána mégis elvették, mert én lefürödtem, ami ugye szép volt, de akkor is éreztem egy ilyen szakadást, hogy nekem együtt kéne maradjak a babámmal. És itt nem számítottam erre, nem is gondoltam rá, hogy fontos, és ezt meg viszont mondták ott akkor, hogy ez fontos, és maradjon rajtam. És utólag nagyon jó volt. Ami még egy nagyon szép jelenete volt nekem, hogy attól még hogy nem maradjak azért véres, hogy ott feküdtem a kanapén, ugye háton, föl volt húzva 2 lábam, és fölmászott a bába a lábamhoz, a kanapéra, és úgy törölgetett le egy vízes rongyal, hogy tiszta legyek.
És amúgy erről valamiért nekem egy ilyen jézusi, az a jelent jutott eszembe is, ilyen bibliai, hogy amikor Jézus elment valahova, és ott a lábát egy nő a hajával megtörölgetett, ez annyira intim volt nekem, hogy ő letörölgetett ezen az intim helyen. Tehát nem szokatlan volt mondjuk, mint egy kórházi környezetben, hogy mit keres ott valaki a lábán, hanem gyönyörű. Viszont az volt, hogy a papírozás után egyszer csak az volt az érzés, hogy eltűntek. Hogy ott voltak, de most már nincsenek, és hogy egyedül vagyunk. És ez a mi kis családunk, nekünk kell róla gondoskodni. És talán ez el is hangzott, hogy most már magatokra hagylak. És hogy volt ebben egy olyan, hogy akkor most mi fejlődhetünk. És marha nehéz volt, mert sírós volt, és 3 hónapon át aztán sírt, és izgultam, hogy miért sír, és csak a végén derült ki, hogy csak hasfájós volt. De tényleg, amint megszületett, és volt az egy másodperc utáni sírás, az sokáig tartott, és utána is az egész éjszakát végig sírta, és közben fölkelt a 2 másik, őt is, hogy 3 gyereket ketten hogy altassunk vissza. Erre se számítottunk, hogy ez nekünk nehézség lesz, és hogy ebbe is 2-esben maradunk, és másnap reggel rögtön hívtuk az anyukámat, hogy jöjjön, és akkor jött, és akkor minden nap jött, pedig azt is elterveztük, hogy mi így külön szeretnénk fejlődni, növekedni, és rájöttünk, hogy nem lehet segítség nélkül 3 gyerekkel bírni. És egy ilyen önismereti dolog is ez az egész, hogy milyen anyává válni, meg milyen apává válni, és hogy ennek is vannak ugyanúgy szakaszai, mint amikor összejön egy csapat, meg aztán szétbomlik, hogy az elején például ez az elfogadás, hogy akkor van az én saját kis szingli életem, aztán meg a páros életem, de aztán meg a teljes feladás. De hogy ezt hogy élem meg? Hogy először fogalkörömmel ellene vagyok, és hogyha van egy percem, akkor rögtön bújom a könyvet, vagy Facebookozok, vagy valami olyasmit csináljuk, ami engem tölt. És aztán rájövök, hogy igazából ettől csak ideges vagyok a nap 90%-ában, mert csak 10%-on van, vagy még kevesebb, jól érezni magam, és akkor egyszerűen csak így föladom ezt az idegeskedést, hogy hát kit érdekel, hogy most mi van a telefonban, itt vagyok most a gyerekkel, sétálok az úton, menjünk a boltba, mert kinderpingvit akar venni, de nem baj, jó, akkor most ez, és akkor örüljek neki, itt a gyerekem, és akkor megyünk, és akkor hirtelen eltűnik ez az idegesség, és így engedem, hogy végig engedem, hogy jól legyek magamban, és azt látom, hogy a férjem ugyanezen az úton van, de le van maradva egy évvel körülbelül. Tehát ő most még mindig keresi azt, hogy mikor van egy kis szabad ideje, vagy legalábbis idegesíti. Már nem is keresi, még most már őt is csak idegesíti, hogy nincs. De még nem lépte át azt, hogy ez természetes, hogy most vannak gyerekek, és most ez az első. És akkor én most már érzem, hogy ez egyre természetesebb lesz, hogy mi egy család vagyunk, és ez a központi dolog, hogy éljük a családi életünket. És mégis sokszor arra jövök rá, ami lehet, hogy csak ilyen, nem tudom, hogy másoknak is van-e, vagy csak nálam van, ugye a szeretetnek a megélése, hogy nálam mindig az volt, hogy az egy nagyon-nagyon erős érzés, egy konkrét érzés a mellkasomban, amitől ilyen stabilabb vagyok, vidámabb vagyok, és egyszerűen, mint amikor iszik az ember igazából olyan, hogy amikor kicsit spicces, és akkor egyszer csak az egész világ narancsárgább lesz, és kedvesebb, befogadóbb, és úgy jól érzed magad benne, hogy úgy érzed, hogy ez a helyed, és így, tök jó, hogy itt vagyok. És ugyanez az érzésem volt, amikor tudtam szeretni, és igazából én állandóan tudtam szeretni, 19 éves koromig, és akkor jött egy ilyen befagyás, amikor már többetszer éltem meg azt, hogy engem velem szakítanak, apukám elhagy, elmegy, és utána nagyon próbáltam ezt visszaszerezni, de nem ment. Depressziós is lettem, és évek kellettek ahhoz, hogy egyáltalán néha fölvillanjon ez az érzés, és akkor rájöttem, hogy hogy tényleg ez volt az, ami miatt én úgy gondoltam, hogy érdemes élni, és ha érzünk szeretetet, minden jobb, könnyebb, tudunk kötődni emberekhez, jól érezzük magunkat a hétköznapokban. Ez egy-egy gyerekemnél így föl-fölvillant, és most igazából a harmadiknál jött el, hogy ha ő ránézek, amikor alszik úgy, hogy közben szopizik, látom, hogy mozog a szája, és ránézek, akkor elönt ez a szeretet. És
És akkor ez emlékeztet rá, hogy hát ez lenne a természetes, hogy hát ez is volt nekem, hogy mindenki felé, igazából állandóan Pilinszkinek van ez az idézete, hogy a szeretet kiárad mindenkire, vagy mint a nap sugara, hogy ez nagyon nem jó, hogyha nincs. Tehát, vagy nem tudom, másoknak, nekem ez volt az éltető, vagy amitől élhető volt a világ, hogy tudjak szeretni, és a gyerekek segítettek ebbe, hogy ezt így visszakapjam. Azt is érzem, hogy tehát nekem az kell, hogy ha tudok szeretni, akkor az önbizalmat is ad. Tehát valahol az is egy ilyen védőpajzs, hogy akkor a sértéseket nem veszem sértésnek, hanem ugyanúgy élek tovább, nem sértődök meg, mint mikor kicsi voltam, állandóan mindenem megsértődtem. Tehát, hogy ez, meg talán ez ad önbizalmat, egy ilyen általános jólétet, hogy tudjon az ember szeretni. És ugye a gyerekek azok, akik látom először, hogy ők szeretnek engem, ők szeretik egymást azzal a rajongó szeretettel, ami nagyon szép. És körülöttem a felnőtteken ez már nincs, tehát valahogy ez kihal. És én azt hiszem, hogy a 12-es kor az egész sok, most már úgy látom, hogy már a legtöbb embernél ez még hamarabb kihal ez a szeretet. És talán azért jó, hogyha valaki, mint én, nem tudtam, hogy mire jó. Gondolkoztam is rajta, hogy most biztos jó-e gyereket szülni, de hogy nekem kifejezetten szükségem volt rá saját magam miatt is.